Jaj, de jó a habos ütemény, magyarom a náze tetején. Ilyet én nem kapok, ezért házokon, ugyan hajnának az angyalok. Bocsánat. Az élet csak egy álom. Nem lájtak el a kogua, ne tudta vette a szulla, nem velvet vajta vajvajá, nem velvet vajvatán, nem velvet vajvatán, itt rákak el a szilava, nem panna tajkina le rákász, nem lájtak el a kogua. Ne tudta vette a szulla, nem vette vajvajá vajá, nem velve vajvatán, nem velve vajvatán. Plafonon a lelkem csalogatom, kigúnyol és káromkodik. Pohárra befogom, elkapom, most az ujjam között van, hoppá, elillan. A lámpa mögé bújik, incselkedik és röhög. Becserkészem, és ráugrok. Megvan! Átrepül az ablakra. Júj, de gyönyörű! Bámulja a panorámát. Légcsapóval lecsapom. A földön van. Nyöszörő. Össze-vissza rugdosom. Elhallgat. Csak a válla remeg. Rám néz. Lelketlen. Motyogja. És kilehel a lelkem. Most könnyebb vagyok. Amikor éjszaka elhagytak. Sok-sok évvel ezelőtt nagy meglepetésemre a legmélyebb kilátástalanságba zuhantam. Akkori barátnőm, akivel 5 éve éltem együtt, megismerkedett egy másik férfivel. Vele akart élni. Nála töltötte a nappaljait, sőt az éjszakáit is. Rajtam pedig mélységes boldogtalanság vett erőt. Nem ettem, és bánatomban már aludni sem tudtam. Majd megszakadt a szívem. Sírtam, dühöngtem, kétségbe estem. Lehet így egyen? De így nem ugyanaz, nézd meg, így hülyén nézünk ki. Nem, te maradsz, szólt, én vagyok csak itt, és a könnyükömet levisszük. Igaz, aha. Rendesen, és én meg előtted vagyok. Kicsit kijebb húz, nem tudod kihúzni magad. Ahhoz, hogy